Szóval azért exkluzív ugye ez a videó, hogy úgy mondjam, nem is a videó exkluzív, az is, de a helyzet, mert ez ugye miután magánfelvétel, ezért ez nagyon nem publikus, úgyhogy ez tényleg csak így nektek. Így az oktatás alkalmából, ennyit így előszóba, és olyanokról lesz szó benne, amiről hát úgymond tanultunk. Ne is mindig azt szoktam élni. Érzed már, hogy toll le? Most kezded majd érezni szerintem. És akkor a főképernyő az alakul, csak áthúzom ezt a végtovábbkötőt áthúzom a terülbe, és akkor a másikra beállítom a műszereket. És akkor végül is a virtuálba játék, de hogyha gondolom a műszerekkel erről. Aha, most kezd letolni. Még látom is. Jobbról. A Palinnál azt látjuk, hogy most már földön a pedál megy, arra számítsál. Nagyon szépen csinálta megint. Borzasztó hatékonyan vezet. Tehát lehet, hogy nagyon jó volt. Tehát lehet, hogy néha kemények a mozdulatai, de megvan az eredménye. Tehát ilyen szépen leszállni, úgyhogy valaki nincs szarva. Nem is volt, pár pedálom sincsen. Használtad ám, én figyeltem. De állandóan a lábommal is vezettem. Igen. Jó volt. Fönt. Nagyon jó volt. Tehát már fönt avval vezettem meg kezdve. Szuper volt. De jó, nekem tetszik. De jó is volt. Ja, nagyon siklópálya alatt vagyunk. Nem tudom, soha nem. Nagyon-nagyon. De még tudsz korrigálni bőven, na, idő még van. Fölnagadtam, mint a fékszárnyat, talán fordítani kell a kapcsolat. Én tudom, hogy akkor, ha pályai rendelők most. Igen. De most én a hátsó térbalra. Jóra? Most jobbra tényleg a pálya. Mutatja, hogy merre megy. Ugye az már nagyon balra vagy. Tehát az mindig azt mutatja, hogy neked merre kell dönteni az egészet, merre kell. Ez nehéz lesz itt. Mert nekem először nekem nem volt. Nekem pályán, és nekem Igazából a pedál arra is van, nem csak abban, hogy egybe tudja tartani a gépet, hanem hogy nagyon, nagyon hirtelen úgymond síkba a gépet meg tudja fordítani. A végén ebben egy nagyon szép leszállás fog összejönni. Vigyázz, nehogy túl kormányoz, mert ugye, hogy a végén meg túl bajra kerülj, mert szél van, ne felejtsd. De nagyon szép. Azt ő még nem próbálta. Szóval ez az első esküszöm. Egyébként látszik, hogy szokva van valószínűleg a szarfhoz, és ezért megy neki könnyebben, mert ez gyönyörű. Hát ez egy gyönyörű volt. Ez egy teljesen kiváló leszállás volt. Jó, igen. Ez most így jó lesz, már hazai. Te alapul. 146, 145, tartsuk meg. Már 3:20, tehát 10 fokos eltérés van a pályán, és mindig szegény picit balra van tőle, csak a végén meg nehogy jobb legyen. Nyugodtan a pálya elég hosszú, inkább óvatosabban. Hú, ez szép lesz. Végén mindenki szép lesz ez, végén mindenkinek szépen össze fog jönni. Jaj, de jó. Szép volt. Úgy mehet a sugárfék. Pedál, vigyázz, pedál. Lala, irányítsál. Úgy, jó ez, jó volt ez. Jó van, gratulálom, nagyon szép volt. Nagyon szép volt. Hát igen, folyamatosan kell nyomni, ugyanaz oldalt ki. Tehát jobb hajtómű leállítva, és jobb oldali oldalszél, közel 20 csomós oldalszél. Az István is elég dinamikusan kormányol. Igen. Hát de hasznos. Igen. Ilyen helyzetben amúgy oldalszél plusz kell is amúgy, de
Most családosan nem látjuk a variót, amikor leszállsz. Nagyon, nagyon szép. Na most kell vigyázni. Ó. Nem, ez nagyon szép volt. Ez nagyon szép. Tényleg egy tapsot érdemelne, ha tudnék tapsolni. Ja, elengedi akkor. De gyönyörű, ez gyönyörű. Hát olyan rutinja van neki, hogy ez döbbenetes.